Egy magyar csapat miatt létezik a Bajnokok Ligája, ráadásul ez a klubban már az NB2-ben játszik. Miután az angolokat 6-3-ra megvertük a Wembley-ben, itthon pedig 7-1-re győztünk, ők nem voltak hajlandók beletörődni abba, hogy a világ legjobbai fociban a magyarok. Ezért az akkori angol bajnok, a Wolverhampton Wanderers kihívta az akkori magyar bajnokot, a Kispest Honvédot egy barátságos mérkőzésre, hogy legalább a klubfoci világában övék lehessen ez a cím. 14 perc elteltével már 2-0-ra vezetett a Kispest, ám csak úgy, mint a VB döntőben, itt is fordítani tudott az ellenfél, a meccset végül a Farkasok nyerték 3-2-re. A lefújást követően azonnal szétkürtölték a nagy hírt az angol újságírók, a Wolves a világ legjobb csapata, ám amint ezt meglátták a spanyol, szerb, olasz kollégák, kitört a balhé, ők ugyanis mind tudtak ennél jobb csapatot saját hazájukban. A következő szezonban ezért létrehozták a bajnok csapatok Európa kupáját, a Bajnokok Ligája jogelődjét, többi pedig már történelem. Így történt tehát, hogy